van-e önök között olyan, aki még most sportol? Bármilyen szinten. Séta, igen. Ebben a korban a séta a legjobb sport. Így van, a legjobb sport. No, a mai előadás a mozgás, keringés, egészség kapcsolatáról fog szólni. Rövid bevezetésként az, hogy egészségesek legyünk, mozognunk kell. Szerintem aki sportol még mindig, az ezt nagyon jól tudja, hiszen azzal, hogy mozgunk, azzal biztosítjuk, hogy megfelelő keringésünk legyen. És a megfelelő keringés pedig elengedhetetlen ahhoz, hogy aktív, élvezhető, egészséges életet élhessünk. Ha ezek közül bármelyik sérül, érelzáródásunk van, kevésbé tudunk mozogni, az kihat az általános egészségünkre, mert fájdalommal jár, mozgáskorlátozottsággal jár, az kihat tovább a keringésre, az egész szervezet keringésére, és akkor beindul egy ilyen rossz kör. De hogyha megsérülünk, vagy valakinek krónikus ízületi problémái vannak, akkor megint nem tud úgy mozogni, megint a keringés, a szöveti keringés ennek kárát látja, és így tovább. Viszont van egy olyan megoldás, amit már több mint 100 éve felismertek, akkor még nem tudták, hogy ezt mi hajtja, ezt a megoldást, de rájöttek arra, hogy ha ilyen büdös barlangokba, ahol ez elérhető volt, vagy büdös gödrökbe beleülnek, akkor jobban lesznek tőle, és akkor vágjuk bele. A szén-dioxid generálja gyakorlatilag azt, hogy a szöveteink oxigént, vért, tápanyagot kapjanak. Ugyanis ugye minden lélegzetvételünk után kilégzünk, és szén-dioxidot légzünk ki, ami az anyagcserénknek egyik terméke, egyik jelentős terméke. A kapillárisokban találhatók ezek a sima izomzáró izmok, amik egy nagyon fontos szerepet játszanak, mert amikor takarékoskodunk, nyugalomban vagyunk, akkor nem kell az erőforrásokat pazarolni, és zárvan vannak ezek a kis záróizmok, tehát a szöveti keringésünk a minimumon van. Ha viszont nekifogunk egy 6-8 kilométeres sétának, beindul az izomműködés, az anyagcsere, megnő a szén-dioxid termelés, és ezek a kis sima izomgyűrűk ezt érzékelik, és nyitnak. Ellazulnak, és nyitnak, és beáramlik a szövetek közé a tápanyag, az oxigén, a vér. Tehát a szén-dioxidnak itt egy nagyon fontos szabályozó szerepe van, és a szén-dioxid az a leghatékonyabb természetes értágítóanyag. De most hogy lehet a szén-dioxidot bevinni a szervezetbe? Nagyon egyszerűen beleülünk egy olyan kabinba, ami látszott a videón, vagy itt a poszteren is látható. Ez teljes mértékben szén-dioxiddal megtelítődik, és a szén-dioxid ruhán és bőrön keresztül bedifundál a szervezetbe. A szén-dioxidnak van egy olyan hatása, nem tudom, itt biológia tanár, kémia tanár van esetleg, van egy olyan hatása, hogy a hemoglobin a savas szén-dioxid-dús szöveti környezetben úgy alakul, a konfigurációja úgy változik, hogy az általa szállított oxigént hatékonyabban tudja átadni. Tehát ez is a szén-dioxidnak egy nagyon fontos élettani hatása. A érszűkület szempontjából pedig ez a legjelentősebb, ugyanis kimutatták, hogy ha valaki vesz egy 15 alkalmas kezelést, akkor egy úgymond vaszkuláris növekedési faktornak a szintje megnövekedik a szervezetében, és ez 3-4 hónapon keresztül egy emelkedett szinten van. Mit csinál ez a faktor? Ez a faktor az érhálózatunkat arra serkenti, hogy az érszűkületet megkerülve
új érhálózatot alakítson ki, egy úgymond kollaterális keringést hoz létre. És nem arról van szó, hogy azok a plakkok, azok a szűkületek megszűnnek, mert erre a szén-dioxidnak nincs hatása. Valamelyest tágulnak azok a nagyerek is, de a lényeges hatása ebben van, hogy a szűkületet megkerülve egy új hálózat alakul ki, és ez 3-4 hónapon keresztül fennáll ennek a szintje. Tehát akinek érszűkülete van, ez azt is jelenti, hogy egy ilyen 15 alkalomból álló kúrát 3-4 havonta tanácsos vennie, mert eddig tart a hatása. Mire jó a széndioxid, száraz széndioxid kezelés? Az első és legfontosabb orvostani hatása az az, hogy az alsó végtagok idült elzáródását, tehát a nagy fő erek elzáródását segíti megelőzni. A már kialakult elzáródást ugye a kollaterális keringés kiépülése révén segít minimalizálni és javítja, helyreállító érműtétek után javasolt, vagy katéteres értágítás után javasolt, bármilyen beavatkozás után, a gyógyulási időszak után javasolt, vagy a már műtétre nem alkalmas esetekben segít megállítani a progressziót, az állapot romlását. Nagyon nagy jelentősége van a cukorbetegséggel összefüggő angiopátiában, érproblémák kialakulásában. Itt nagyon nagy a jelentősége, tehát a cukorbetegség mellékhatása, tehát szövődményeként sebek alakulhatnak ki, fájdalom jelenik meg, neuropátia, tehát érzészavarok, érzéskiesés jelenik meg. Az érzéskiesésnek is az az oka, hogy azok a kiserek, amik ellátják az ereket, azok károsodnak, és nem tudják az idegek ellátni a funkciójukat. A széndioxid ezeket a nagyon kis ereket is segíti, tágítja, és egy olyan 10 kezelés után már arról számolnak be a páciensek, a vendégek, hogy bizsereg a lába, érzi a talpát, tehát jelentős javulás tapasztalható. Száraz széndioxid hatását többen kutatták, csak néhány klinikai vizsgálati eredményt szeretnék bemutatni. Itt a járástávolságot vizsgálták ebben a vizsgálatban, és azt tapasztalták, hogy a szürke volt a széndioxiddal kezelt csoport, a világos pedig a nem kezelt. Nagyjából olyan 200 méter tudtak megtenni ezek a betegek, így lettek beválasztva a kezelés előtt, és 200 méter elteltével már fájdalmat jeleztek, nem tudtak tovább menni. Közvetlenül a kezelés után, ami 18 napon át tartott, napi 35 perc kezelésből állt, a kezelt csoport ugye már bő 100 méterrel többet tudott menni. 3 hónap elteltével ez a különbség ez nőtt, 3 hónap elteltével. Ez alatt a 3 hónap alatt ők kezelést nem kaptak, és 1 év elteltével is jelentős különbség volt, tehát több mint 100 méterrel többet tudtak megtenni azok, akik széndioxid kezelésben részesültek. Hát ez már egy kicsit morbidabb vizsgálat volt. Itt az volt a kérdés, hogy aki egy revaszkularizációs beavatkozás után kapott vagy nem kapott széndioxid kezelést, ugye itt önök között is van olyan, aki érpótlást kapott, hogy megnézzék, hogy a betegek hány százalékánál volt szükség amputációra. És a kezelteknél ugye
78% volt az, akinél nem kellett amputációt végezni, és 97% volt az, akik szén-dioxid kezelést kaptak, és nem kellett amputációt elvégezni rajtuk. Tehát ugye 20%-kal több olyan beteg volt, aki megtartatta a végtagját. Ezek a következő képek azt mutatják be, hogy a hajszálkeringés, a mikrocirkulációra, a száraz szén-dioxid kezelésnek milyen hatása van. Amit itt láthatnak, ez a Raynaud-szindróma, ez általában hölgyeket érint, hál' Istennek egy ritka betegség, viszont nagyon más segítő eljárás, kezelést én nem ismerek a szén-dioxid kezelésen kívül, ami ezeken a betegeken segítene. Itt az történik, hogy az újvégeknek a keringése a kísér szintjén valamilyen oknál fogva elzáródik. És ez egy idegi mechanizmus, mert nem arról van szó, hogy eldugul, hanem hogy teljesen összeszűkülnek az erek, és egyszerűen nincs benne keringés. Hát látjuk jól, itt fehér újvégek, közben meg piros a tenyér egyéb része. És ez a hőkamerás felvétel azt mutatja be, hogy ez a kéz nem kapott szén-dioxid kezelést, ez meg kapott, tehát az egyik benne volt a szén-dioxidban, a másik nem. És láthatjuk, hogy a kontroll, amely nem kapott szén-dioxidot, az hideg színeket mutat, amelyik kapott, az meg teljesen vörös. Tehát nagyon hálásak ezek a betegek, hogy van egy ilyen megoldás, mert ez nem csak ilyen fehér, de fájdalommal is jár, és más megoldás nincs rá. Ez a dia is egy hőkamerás felvételt mutat be, kezelés előtti bázisfelvételen. Itt látható, hogy a kéz, a végtagok a hideg színeket mutatják, és a kezelés végén pedig egy sokkal kedvezőbb, egy sokkal melegebb keringéssel, dúsabb. Tehát láthatjuk, hogy mi jelentősége van a keringésnek a mozgásra, a mozgásnak a keringésre, és az egésznek az egészségünkre. Tehát nagyon megdicsérem azokat, akik föltették az elején a kezüket, hogy sportolnak, és azokat, akik nem sportolnak, azokat pedig arra serkenteném, hogy kövessék a bajtársaikat. Akik valamilyen fájdalom miatt nem tudnak sportolni, azoknak meg jó hírem van, ugyanis ez a kezelés, ez a kabin, ez segítheti önöket abban, hogy a krónikus izületi problémák, fájdalom elkezdjen regenerálódni, elkezdjen gyógyulni. Erre majd később mutatok példákat, visszajelzéseket innen Sopronból. Ugyanis, hogyha beindul a keringés mondjuk a térdben, vagy a bokában, ami már évek óta sajog, elindul a serkentjük a keringést, akkor az ott felhalmozódó salakanyagok elkezdenek kimosódni, oda jutnak a tápanyagok, és egy gyógyulási folyamat indul be, amit nagyon hamar érez a vendég, az, hogy kevésbé fáj. Most ha kevésbé fáj, akkor jobban tudok mozogni. Egyre jobban tudok mozogni, akkor egyre javul a keringésem, és egyre több mindent tudok az életemben megcsinálni. Egyre élvezhetőbbé válik, és a mozgás terjedelmet nem fájdalomcsillapítókkal érjük el, ami csak a tünetet elfedi, hanem azért nem fog fájni, mert elindult a keringés, elindult egy gyógyulás. Hol érhető el ez a kezelés egyébként? Honnan is indult? Vulkanikus utótevékenységnek nevezzük azt a jelenséget, amikor széndioxidban és széndioxidban dús
egyéb gázokat is tartalmazó gázkeverék így fölszivárog a földből, és egy mélyedésben összegyűl. Ez a felvétel a Yellowstone Nemzeti Parkban készült. Környékünkön a legtöbb ilyen természetes mofetta, hát most nincs olyan közel, de a Székelyföldön található, és ennek az a története, hogy ugye hallották a faluban, hogy abba a büdös gödörbe föl kell vinni a nagypapát, mert már szegény alig bír járni. Fölvitték a szekéren 4-5 alkalommal, 6. alkalommal már a nagypapa maga jött le a hegyről, de ugye a 15. alkalommal már ő is ment föl. Úgyhogy ez az anekdotikus esetleírás. Csehországban van egy ilyen mofetta, itt vízzel együtt jön, tör a felszínre, és egy szénsavfürdőt, egy ilyen szénsavas fürdőt láthatunk teljesen természetes mivoltjában. Ez is egy ilyen mofettás vidék, szintén Csehországból van a kép. Ez már székelyföldi felvétel, ez pedig egy valamilyen bánya volt annak idején, amit lezártak, de észrevették, hogy a széndioxid és egyéb gázok, büdös, kén-dús gázok, gázkeverék itt felhalmozódik, és itt lehet is látni ezt a csíkot, hogy itt alul a kén az befestette a falat, fölötte pedig levegő van. Ugye a széndioxid nehezebb a levegőnél, és ezért lent marad. Mit nem szabad itt csinálni? Lehajolni. Mert amint lehajol az ember, megfullad és meghal. És aki utána nyúl és segít neki, az szintén. Tehát itt általában gyertyát használnak, de hogyha elalszik a gyertya, akkor mit csinálunk? Tehát azért vannak ebben veszélyek, hogyha természetes környezetbe szeretnénk ezt a kezelést venni. És mivel hogy a hatás nagyon jó, viszont nagyon szűken, nehézen elérhető, hát most Székelyföldre kellene utazni, a fejlesztésünknek a célja az volt, hogy ezt a nagyon jótékony hatást minél több ember lakhelyéhez közel tudjuk hozni, és kifejlesztettük ezt a kabint, amivel biztonságos, kényelmes, higiénikus körülmények között biztosítjuk a száraz széndioxid kezelést, és itt bemutatom nagyjából, hogy működik ez a kabin. Itt hang, az most én leszek. Vannak benne gázszintszabályzó érzékelők, biztosítják az állandó gázszintet, 97%-os töménységű széndioxiddal telítődik fel eddig a lemezig a kabin. Vannak benne vészleállító gombok, széndioxid érzékelők. Ezek a testhelyzetérzékelők, hogyha valaki esetleg előre bukna, akkor azonnal riaszt, és eltávolítja a széndioxidot, nehogy baj történjen. Kényelmesen be lehet szállni, vannak stabil kapaszkodók benne. Nagyon jót lehet a kezelések során relaxálni. Mielőtt ide jöttem, itt Sopronban én is vettem egy ilyen kezelést gyorsan, hogy energetizálódjam. Föltöltődik széndioxiddal, és akkor itt láthatjuk, hogy mi történik a szervezetünkben. Ugye mennek a vörös vértestek a vastag erekben, gond nélkül, hiszen van hely, bőven elférnek, de amint ezek a nagy erek kezdenek szétoszlani és elkezdeni ellátni a szöveteinket, egyre vékonyabbak lesznek, olyannyira, hogy itt már akár egy vörös vértest is csak nehézkesen tudja átpréselni magát az érpályán, és közben adja le az oxigént. Ezek a kék dupla pöttyök, ezek az oxigént szimbolizálják. És itt láthatjuk ezeket a záró sima izomgyűrűket, amik, hogyha kell, nyitnak, hogyha kell, zárnak,
és a szén-dioxid hatására teljesen nyugalmi állapotban, a kívülről jövő szén-dioxid hatására ezek a zárógyűrűk azt hiszik, hogy mi elkezdtünk futni. Mert hát ott a szén-dioxid, megemelkedett a szint, savas lett a környezet, nyitnak, és beengedik a szöveti, elindítják a szöveti keringést, tápanyagok, ugye vér, oxigén kerül a szövetek közé, és kimosódnak ezáltal a salakanyagok is. Amit lehet érezni, amit mindenki érez, szinte mindenki érez azonnal, egy ilyen 3-4 perc elteltével, az az, hogy meleg lesz a bőrünk, kipirosodik, esetleg elkezdünk picit izzadni, holott fűtőszálak nincsenek sehol, fűtőtesteket nem használ a kabin. Tehát amit érzünk, az a saját keringésünk fokozódása, mert a vér, ugye a 37 fokos maghőmérsékletű vér, az kikerül a felszínre, a bőrünkbe, és az ott lévő hőérzékelő receptorok ezt érzékelik, és azt érzékelik, hogy melegebb van. Holott a hőmérséklet nem változott, a bőrünk hőmérséklete az persze igen. Mi történik azzal a szén-dioxiddal, ami így bekerül a bőrünkbe? Nem kell tőle félni, ez a szén-dioxid ugyanaz, a szén-dioxid, mint ami itt a légkörben is van, meg amit mi kilégzünk. Tehát ez ugyanaz a szén-dioxid az egyféle van. Vannak ugye radioaktív, izotóp szénnel, szenet tartalmazó szén-dioxid molekulák, lehet ilyet előállítani. És ebben a vizsgálatban az volt a kérdésünk, hogy mi történik azzal a szén-dioxiddal, ami így bedifundál a szervezetünkbe. Ezért ilyen zárt rendszeren keresztül a vizsgálati alany olyan szén-dioxid kezelést kapott, amiben enyhén radioaktív szenet tartalmazó szén-dioxid gázban ült, az szívódott a szervezetébe, és zárt rendszeren keresztül lélegzett ki, és a kilégzett levegőt analizálták. És az volt a vizsgálatnak a végeredménye, hogy 3-4 perc elteltével azt a szén-dioxidot lélegezzük ki, amiben beleültünk. Tehát egy 3-4 perc elteltével megfordul ez a szén-dioxid. Akkor is, hogyha csak térdig vagyunk a szén-dioxidban, akkor is, hogyha mellközépig, ez a szén-dioxid átjárja az egész testet, és a tüdőn keresztül távozik, mint ugyanaz a szén-dioxid, amit a saját szervezetünk, izmaink állítanak elő. Milyen hatásokra számíthatunk? Én úgy gondolom, hogy jelentős szerepe van abban, hogy az immunsejtjeink, amik a daganattal szembeni védekezésért is jelentősen felelnek, eljussanak a szöveteinkbe. Daganatsejtek mindig képződnek folyamatosan mindenkiben. De az immunrendszernek az egyik fontos szerepe az, hogy ezeket a daganatos sejtvonalakat még ideje korán nyakon csípje és megsemmisítje. Ha viszont a keringésünk nem megfelelő, nem mozgunk eleget, akkor ezek az immunsejtek sem fognak oda eljutni, ahol esetleg ezek a daganatsejtek képződnek. Ha viszont rásegítünk szén-dioxid kezeléssel a keringésünkre, akkor nem csak oxigén, de immunsejtek is eljutnak az összes szövetünk összes szintjére, és ha ott vannak nem kívánatos sejtek, akkor azokkal foglalkoznak. Ízületek, porcok, kötőszövetek, izmok és a csontváz egészséges állapota regenerációja. Még egyszer kiemelném, akinek fájdalmai vannak, azok számíthatnak arra, hogy javulni fog az állapotuk, jobban fognak tudni mozogni. Segít megelőzni az oszteoporózist, ugye a csontritkulást. Erre klinikai vizsgálatok vannak, hogy ez hatékony. Sérülések regenerációjára nagyon jó hatással van. Sportolók használják egyre inkább.
edzések után a regenerációs céllal, megmérettetés, mérkőzés, versenyek előtt pedig azért, hogy oxigénizálják a szervezetüket, mint egy teljesen legális doppingszer, hiszen csak oxigénnel dús, széndioxiddal oxigénizáljuk a szöveteinket. Segíti a szív funkciót, a tüdőfunkciót, ugye érszűkületek megelőzése, erről már volt szó. Az angiológiai kezelésekben nagyon jelentős kiegészítő szerepe van. A tüdőre még kicsit kitérnék. Ugye itt volt ez a csúnya koronás járvány, és az volt a megfigyelés, hogy nagyon jó hatással javítja a tüdőfunkciót. Ugye sokaknak a tüdőfunkciója megsínylette a fertőzést, de egy ilyen szén-dioxid kezelés tud segíteni a tüdőfunkció felépülésén. És akkor itt megint visszajutunk ahhoz a körforgáshoz, hogy azért nem mozgunk eleget, mert nem kapunk levegőt, akkor a mozgáskorlátozottságunk nő, a keringésünk csökken, és beindul ez a rossz kör, de ennek a szén-dioxid ismét gátat tud szabni azzal, hogy segíti a tüdőfunkciónk helyreállását. Diabéteses sebkezelés, nem tudom elégszer hangsúlyozni. A száraz szén-dioxid kezelés során egy teljesen nyílt sebbel, amin rajta van a kötés, be lehet ülni a szén-dioxidba, nem kell attól tartani, hogy nedves környezet miatt, ugye itt láttunk a fotókon szénsavdús vizes közegeket, oda egy sebben nem lehet beülni, mert elfertőződhet, vagy maga a seb fertőzzel másokat, akik utánunk jönnek, de egy ilyen száraz megoldásban gond nélkül lehet sebekkel is kezelést venni. Agyműködés. Ez minket is meglepett, ugyanis az egyik partnerünkhöz jár egy sakkozó mester. De ő észrevette, hogy már idős, már nem mennek olyan jól a bábuk, de hogyha jár rendszeresen szén-dioxid kezelésre, akkor sokkal gyorsabban mennek a bábuk. Nagyon, nagyon érdekes. Ami egy kicsit komolyabb történet, van néhány agyvérzéses vendégünk, akik itt Sopronban is van olyan, aki 5 éve, én Budapesten ismerek egy olyat, aki a kezelés elkezdése előtt 5 évvel szenvedett agyvérzést, sztrókot. Nem nagyon jutott előre a felépülése, beszéd problémái voltak, akik én konkrétan ismerek, az nem is tudott beszélni, csak kérdésekre reagált, inkontinens lett, egyik oldala lebénult, és akit én konkrétan ismerek, 10 kezelés elteltével arról számoltak be, hogy az inkontinenciája megszűnt, nem kellett pelenkát hordani. Most aki hordott valaha ilyet, az tudja, hogy mit jelent, ha nem kell. És elkezdett spontán, adekvát módon beszélni. Szavakat, nem olyan körmondatokat, mint én, de visszajött a beszédkészsége. Tehát aki ezt elvesztette, és valamennyi visszajön belőle, az tudja, hogy mit jelent. Hát ebből arra következtettünk, hogy hiába ugye mellközépig ülünk a szén-dioxidba, az a szén-dioxid az agyi keringésre is milyen hatással lehet, és azok a funkciók, amik 5 évvel ezelőtt sérültek és elvesztek, azok visszajönnek, valószínű azért, mert a keringés olyan mértékben megerősödik az agyban is, hogy új épp területek tudják átvenni azokat a régi elveszett funkciókat. Ez nagyon érdekes tapasztalat volt. Mégis milyen egy ilyen kezelés? Hát beülünk, érezzük a meleget, és úgy kezdünk el bóbiskolni. Nagyon jót lehet relaxálni, én is ezt tettem, mielőtt idejöttem.
meditálni, relaxálni kitűnően lehet, és közben a szervezet dolgozik. Egy 20 perces kezelés olyan hatással van a keringésünkre, mint hogyha 30-40 percet kocognánk. És közben relaxálunk. Nem mondom, hogy helyettesíti a mozgást, erre nem szeretnék senkit sem biztatni, hogy ne mozogjon, de hogyha mozgáskorlátozott életmódot kényszerű folytatni valamilyen fájdalom, sérülés miatt, vagy hideg, csúszós időjárás van odakint, és inkább biztonságosnak tartja, akkor nagyon jól lehet helyettesíteni ideig, óráig az aktív életmódot. Nagyon jó hatással van az alvászavarra, a pánikbetegségre, a koncentrációra. Ugye a sakkozónál is jobban mozognak a bábuk. És egy relaxált állapotba kerül az ember, amikor ül a kabinban, de utána pedig energikusnak érzi magát. Tehát az a széndioxid, amit közbe belélegzünk, az sokkal hatékonyabban eljut a szövetekhez. És hatással van a perifériás idegek működésére is. Itt a cukorbetegség kapcsán már említettem, hogy visszajönnek azok az érzések, amik esetleg néhány hónappal ezelőtt elmentek. Kiterjedten használható a kozmetológiában. Szebb lesz tőle a bőr, csökkennek a kellemetlen helyeken az átmérők, narancsbőrre is jótékony hatással van, a striákra, hajszálerekre, úgyhogy a fiatalabb korosztálynak is lehet javasolni. Mindjárt itt a strandszezon, csökkenti a zsírszövet méretét, narancsbőr, ugye mikrocirkulációról már beszéltem. Gyakorlatilag azt figyelhető meg, hogy megfiatalodik tőle a bőr, és majd fotókat is fogok tudni mutatni, amik itt Sopronban készültek, helyi lakosokról. Ugye a körfogat csökken, javul a bőr rugalmassága, műtéti hegekre kedvező esztétikai hatása van. És hát nem tudom hangsúlyozni eléggé, hogy a kezelés kellemes, biztonságos és higiénikus. Hol érhető el? Budapesten már több helyszínen, itt felsoroltam a városokat, és Sopronban pedig itt a Sanitas egészségközpontban érhető el. Találtak a székeken szórólapot, úgyhogy ezt hazavihetik, és itt a Sanitasban ajándékba kapható még a kezelés mellé nyirokmasszázs is. A nyirokmasszázsnak ismét a keringésre van nagyon jó hatása, úgyhogy ezt is nagyon tudom ajánlani. A keringést javító eljárások, azok nem konkurenciái egymásnak, hanem szinergikusan segítik egymást. Nekem ez a meggyőződésem. Minél több irányból, minél több hatással hatunk a problémára, annál jobb eredményre számíthatunk. Tehát Sopronban és Sopron közelében ezen az egy helyen, ebben a szalonban találják meg ezt a kezelést. És most jöjjön néhány esetbemutatás, ugye helyi példákról. Gabriella írta azt, hogy csak ajánlani tudom, nagyon jótékony hatása van az egész szervezetre, személyes tapasztalatom alapján, sok ízületi gyulladásos betegek, ízületi gyulladás esetén is hatásos eredményt lehet elérni. Neki mindkét kézhátán diónagyságú ízületi ganglionciszta volt, és szinte teljesen visszahúzódott, mindjárt fotók is mutatják, és jó esélye van arra, hogy a jelenlegi bázisterápiát nem váltja fel biológiai kezelés. A kialakított környezet és szakértelem, valamint a vendégek fogadása szintén dicséretre méltó. És itt láthatjuk rajta ezt a nagy duzzanatot, amivel a kezelést kezdte, és a kúra végén pedig itt láthatók az eredmények.
Ő neki ez volt az utolsó mencsvára, mert hogyha ez nem jön be, akkor egy olyan kezelés lett volna még az opció, ami sokkal több mellékhatással járt volna, azt hiszem egy immunológiai vagy szteroid kezelést kapott volna, és hát csak széndioxidot kellett, hál' Istennek. Katalin számolt be arról, hogy 2 száraz széndioxid kúrát csinált végig, 2023 közepén, és előtte csak járókerettel tudtam, de elég nehezen menni. Látásom nagyon gyenge volt, sötét foltokat láttam csak. Mindkét szememben messzesedés található, amivel nem tudtak mit kezdeni az orvosok. A száraz széndioxid kezelés után el tudtam hagyni a járókeretet, nagyobb távolságot meg tudok már tenni. Látásom sokat javult, látom az arcokat, folt helyett, és sok mindent meg tudok nézni telefonon is. Idén ismét indulok 2 kúrára, és csak ajánlani tudja. Hála Istennek, hogy már Sopronban is elérhető ez a kezelés, érszűkületes problémával jelentkeztem a kezelésre, és már az első kezelés után éreztem, hogy a lábaim bizseregnek. Hát akinek érszűkülete van, az tudja, hogy ez milyen érzés. A 9. terápia után már a teljes talpamat érezni kezdtem. Köszönöm a kedvességet, a pozitív hozzáállást a hölgyek részéről. Sokkal jobban érzem magam, Isten áldja a munkájukat. És akkor következzen néhány felvétel, ilyen előtte-utána felvétel. Ez egy 65 éves férfit mutat be, kirakat betegsége volt, ugye, ami azt jelenti, hogy meg kell állni kirakatot nézni séta közben, mert megjelenik a fájdalom. Hát ő körülbelül 50 métert tudott megtenni egyszerre, és ez a kezelés végén, vagy a kúra végén 100-150 méterre javult, a lábfájdalom megszűnt, és az esztétikai javulás is látható. Elnézést kérek a gyenge idegzetűektől, de ez egy 65 éves cukorbeteg hölgyet mutat be, akinek nem gyógyult a sebe, és a kúra elteltével itt egy lényeges gyógyulást láthatunk. A következő 70 éves hölgy volt, akinek éjjel jelentkezett lábfájdalma, izomgörcse, és a kúra elteltével sokat javultak ezek a panaszok, és az esztétikai javulás, hogy ezek a sötét elszíneződések, ezek itt mind elmúltak. Ez azt jelenti, hogy a bőr az jelentős keringés javuláson esett át, regenerálódni tudott, és szebb lett a bőre. Ez a 72 éves hölgy lábdagadással és lábfájdalommal kereste föl a Sanitas egészségközpontot. Kezelés elteltével dagadás apadt, a fájdalom sokat javult, és itt láthatjuk, hogy a bőre is valamelyest szebb lett. Ennél a 75 éves hölgynél szintén lábdabadás, cukorbetegség van a háttérben, láthatjuk, hogy milyen csúnya a bőre, és a dagadás apadt, elmondása szerint biztosabban jár, és itt ismét láthatjuk, hogy esztétikai javulást, ami a bőr állapotára, a bőr keringésére, egészségére vezethető vissza. Itt egy 58 éves hölgynek a lábáról láthatunk felvételt. Fájtak a viszerei, itt azért vannak elég csúnya és dagadt viszerek, ugye esztétikailag zavarta. Ez őt járási lábfájdalma volt, nagyjából 200 méter volt a járástávolsága, és arról számolt be a kezelések után, hogy a járástávolsága megsokszorozódott, már észre se vette, hogy már nem is állította meg gyakorlatilag semmi fájdalom, és itt láthatjuk, hogy ezek a dudoros vénák így valamelyest visszahúzódtak, ez a tenyérnyi folt is valamelyest javult, tehát itt ismét láthatjuk, hogy a bőr megfiatalodott valamelyest. Egy idézettel zárnám, de kérdésekre még természetesen nyitott vagyok. A kiserek megbetegedése a nagy betegségek kiinduló pontja.
Így alakul ki többek között a magas vérnyomásbetegség, a diabétesz, a stroke, a szívinfarktus, de még a demencia is. És a kiserek állapotát tudjuk javítani, romlását megállítani a száraz szén-dioxid kezeléssel. Köszönöm szépen figyelmüket, és esetleges kérdésekre pedig számítok. Az megeszünk, ugye, ha megeszünk. Tehát mind a ketten egy hete fejeztük be az utolsó 12. bofetta kezelésünket, és hát miért? Kettes típus diabétesz, piszénoperáció, ilyesmi. Nekem a lábam fázott már. Mindig semmi probléma van, de fázott. Gyakran harisnya, semmi. Éjszakai, hideg, és mindig fázott a lábam. Na, amikótól megkaptunk ezt a lehetőséget, és tényleg valóban úgy, ahogy nagykönyvben, persze utána az ember érzi azt a meleg érzést, és nagyon jó érzés volt. Light zene, majdnem elaludtam, de vigyáztak rám, nehogy ilyen gondolják. Tehát a következményei mi történtek? Egyrészt gyakorlatilag megszűnt a talpamnak a lábzsibbadás, ugye a lábujjak előtt az a párnás rész, hát azt úgy éreztem, mintha az nem az enyém lett volna. És elkezdem valóban viseregni, és hát mit mondjam, megy. Viszéloperáció, a vérnyomásom, a per is lement, úgyhogy szedek gyógyszer, de most biztonságosan, de nincs kilengés. 3, na. Az én vagyok, tehát én is végigcsináltam, és nekem pedig a piszénoperáció után, ami pár évvel ezelőtt volt, a külső lábfejen egy olyan zsibbadásos állapot, mint nem az én lábam lenne. És a kezelések hatására ez az állapot javult. Tehát ez a zsibbadásos állapot, nem azt mondom, hogy teljesen eltűnt, de sokat javul, és nincs az, hogy nem az enyém a lábam. Tehát ezt tudom úgy is elmondani. Visszatérve a harmadik, amit akartam mondani, vagy a negyedik, a diabéteszeseknél van az úgynevezett neuropátia. Tehát a bizonyos érzés problémák a saját testemben, akkor még nem van. Combomban, femorális részen, egy ekkora területen, megszúrtam tűvel, megcsíptem magam, szinte nem éreztem. És még biogammát szedtem, de az nem segített annyira. És ebben úgy érzem, hogy hát, a régi vagyok, na. Köszönöm. Köszönöm, hogy ő majd jelent.